Mikor máskor, Koltisz? Mikor máskor? De hello. Igen, folytatom a modellkedéses akármicsodát. Tegnap vagy másfél órát szenvedtem a dologgal, mire rájöttem, hogy ezt hogy kell megoldani. Meg hát egy kicsit folytattam a cuccot. Mi van a VR, már nem érdekes? Nem. No. Ez volt tegnap a probléma. Prezentálom. Ezt olyan szépen meg tudtam csinálni, hogy a szép finom részleteket el tudtam érni. És itt valahogy nem, és nagyon gyanús volt. Főleg, hogy húztam egy vonalat, és ilyen pixeles lett volna. Nem hát? Telefon. Egy pillanat. No. Ajj, vé. Nagyon cikös csíkosnak egyébként. Azzuk csak. Nem csíkos, jól van. Az OBS-ben nagyon csíkosnak látom. Na, a lényege az egésznek az, hogy itt tök jó volt, mert itt olyan finom részleteket tudtam megcsinálni, hogy hát, ez látszik. Aztán jöttem ugye erre az oldalra, és itt valahogy már nem volt az igazi, húztam egy csíkot, és ilyen lépcsőzetesen haladt a dolog. Nem jó, hát ez itt nem jó, úgyhogy egy, nem is tudom mennyit szenvedtem vele, majd hogy nem 2 órát talán. Mire, hát néztem neten, hogy ezt mégis hogy a fenébe kéne megoldani. Mert azt tudtam, hogy ugye van benne ez a Dynatopo, ez azt jelenti, hogy ugye menet közben hát ezeket a, hát nem is tudom, most ez a poligón ugye az, ami összeköti a pontok között, ugye amit kihúz ugye felület. Na mindegy, szóval a drága látos, hogy ezt közben mahinálja, be lehet állítani, hogy mit tudom én, bashoz nézze, vagy távolságból dolgozzon, minél távolabb vagyok annál, vagy ugye egy fix részletességgel, ugye ezt ő átmahinálja. Azt megadjuk, jó, ezt is engedjük el. Hiába szedem ki az UV mapot, nem, ő visszarakja. De így ugye nem igazán egyszerű dolgozni ebben, hogyha ez be van kapcsolva. Most az egyik az, hogy igen, lehúzza a gépet, mert már egy kicsit van már benne cucc. Úgyhogy előtte szépen át kell finomítani. Egy kicsit most, igen, megszaladt. Na, ugye itt azért látszik. Ugye persze ezáltal sokkal szebben lehet dolgozni benne. Szóljuk, mert azért ez nem kell. Na, úgyhogy mire, hát... Ezt így megfejtettem, bár ennek azért egy egyszerű módszerét tudtam volna elképzelni a programba. De hát mindegy, hagyjuk. Nem gond, én azt mondom, marad így. Úgyhogy megcsináltam ezt a részt, ahol dolgozni fogok vele, azt finomítottam. Egyébként az a jó benne, hogyha végeztem, akkor utána lehet úgymond csökkenteni is, és akkor nem lesz ennyire, nem az, hogy gépigényes, hanem csak alapból nem lesz olyan nagy a méret.
Úgyhogy itt ugye egész ezeket a finom részleteket meg tudtam csinálni. Hát itt már nem. Úgyhogy most ez egy kicsit ilyen csúnyácska lett. De ez pikpak ki is jön. Erre a monitorra. Úgy, köszönöm. Jó. Hát ezt egyszerűen elszmútolgatom. Ami olyan... Ja, ezt a részt itt megcsinálom, akkor fogom is szépen módosítom, hogy ugyanolyan legyen, mint volt. Tudom. És akkor a gépet se fogja, mert most már lassan azért így eddig olyan 3 gigát elvitt kb. A memóriából, most meg már olyan majdnem 6-ot. Sok. Ez így tény, hogy jobban be is húzza a gépet. Lehet, hogy egy kicsit túl léptem a dolgon, de... Lehet, hogy azt kéne, hogy szerveszem. Nagyobb, de ez félő, hogy... Jó, nem, ez jó lesz. Ez így jó lesz. Csak akkor ezzel utána tudok dolgozni. Nem tudom, hogy miért így oldották meg, illetve hát jó, oké, alapból ugye a gépem az nem erre van. Úgy megpróbáltam azért persze, hogy összeállítani, de logikus, hogy az ember ezzel dolgozna. Ténylegesen akkor... Akkor hát gondolom talán jobb gépet így sem célra. Na például ugye itt látszik, hogy... Húzok egy igyenest, és akkor ilyen... Hát nem tudom, törések vannak, mert úgy így tudja megoldani ő. Oké. Okay. Ezeket is egy kicsit jobban kihúzom.
Tegnap megírtam neked, Koltis, láttad, nem figyelte a Zozo streamelt. És nem maradtál róla, la. Hát jó, hát na. Láttuk, láttuk. Hát ott még lehetett volna jönni. Jó. De mint hogyha nem változott volna egyébként. De milyen idióta. Egy kicsit ilyen pixelesre veszi a figurát, nem tetszik. De
effektív, akkor fölöslegesen dolgoztam. Itt meg nem igazán értem, amiért jött. Itt meg olyan szép megcsináltam. Nem mindegy. Egyszer majd megfejtem, úgy gondolom. Egyáltalán. Jó. No. Hol egy kép? Ide nekem egy képet. Azt teljességgel. Ki akarod magad tiltani? Már így, kora reggel. Ej. IV. Hát jó. Thank you.
Jó, vissza az egész. Ezzel jobban lejjebb kell majd jönni. Így van, korrekt. Kipróbáld az OBS-t. Ja, ott a link leszem a izin. PC-n. Ja, linkeltem azt a linket. Este nem vagyok egyébként. Csak mi néző. Vesszük. Az már nem jó. Na. Sokkal jobb. Egyel fog. Jött a hely.
De ez azó, hogy fog neki örülni? Candy. Mi új is? Igen, igen, 3D járt. Jó kis Diablo. Egy jó kis Diablo. És itt ezek az gerinc. Ho-ho! Igen, nagyon. Nagyon az. Ezt már nem is tudom, hanyadik. És ez még csak a combja. Nagyon macera az egész, de én élvezem. Tök jó, utána a végén ugye ezt megcsinálom és kinyomtatom. És akkor már tényleg egyedi. Ez a jó benne. De nagyon. Nagyon időigényes sajnos. Túlságosan is, hogy mondjuk úgy. Kinyomtatom. Hogy ne nyomtattam ki? Effektíve. Mai kép volt. Kiskép látszik. Miért nincsen kisképe? Már megint mi van vele? Hogy a... Jó van, oké. Okay. Szia, Koltis.
azért nem volt. Hát így fog kinézni, legalábbis így szeretném. Ez ugye már egy létező dolog, de ugyanígy, szóval ledekkel, fényel és egyéb hasonszűri dolgokkal, pocakja, szája, feje, a két vállas, halas, valami csoda, nem tudom mi, ezeket mind úgy. Hát van vele munka, az biztos, de még mire kész lesz. Hát de na. Igen. Szép lesz, jó. Tényleg sok idő sajnos. Mondom, ez még csak egy comb. Ez még csak egy... része az egésznek. A többi is már megvan, csak ugye nincs így átdolgozva. Összességében hol van. Miért bújja le? Szóval azok úgy még hátra van. Hogy tényleg még csak itt ezt a comb részt csinálom csak. De no, el van az ember. Inkább hónapos, szerintem. Ez az hónap is. Meg ugye ez a gond, hogy még csak ismerkedem a programmal, úgyhogy mondhatjuk, hogy még nem tettem teljesen magamévé, úgyhogy... Ez is egy kicsit átreltet a dologban. Ez még csak az első. Igen, azért mondom, hogy ez gyorsabb ez, de még nagyon sok van. A kezek mondjuk talán gyorsabb fognak elkészülni, de a melkasától félek. Csak akkor még jó, akkor még a 3D nyomtatás része. Hát jó, hát... Nem, másik programmal már csináltam ezt, és ott végképp nagyon megtetszett ez a dolog. Ugye... A más az, hogyha valaki egy képzésen elvégzi ezt, és úgy áll neki ennek a dolognak, mint aki csak úgy. Hobbi szinten. Szerintem. Azért persze ez gyorsabb. Igen. Nem kell hozzá kb. Suli sem. Meg az iskola ki tudja, hogy milyen szisztéma alapján, hogy tanít. A többek között a programban ugye elég fontos. Hallottam meg bőven olyan esetről, hogy ja, igen, én elmentem ide, meg elmentem oda, szerettem volna tanulni. Ez a volna ott nem volna. Az ember nem azt kapta, amit egyébként szeretett volna. Én is ma jártam így. És akkor még jó esetben nem munkahely, és ugye tudsz, hogy nem is kell fizetni, mert mint hogy nem fizetős, akkor inkább úgy. Még fizettél is érte, akkor.
De nekem tetszik. Lehet, igen, ez se kizárt. Igen, nem tudom, ugye azért sok lelkes vállalkozó szellemiség egyénke van, aki mondjuk az, hogy a programból kihoznak többet, mint amit azt esetleg tud. Ceruza. Ez csak ceruza. Hát persze nem messze, mint az igazi, mármint a létező figura. Én már csaltam itt ott, de... Ez se lesz azért teljesen tudunk életes ahhoz képest, ami... De nem baj, mert itt lesz egyedi. Nem replikát csinálok. Mármint, hogy érted? Ez hogy csalak én festéssel? Festeni? Pedig ez tök egyszerű, kb. Két szimbólum van, fekete meg kék benne azt. Ja, lehet persze. Tudomásom szerint legalábbis lehet benne festeni. Hát de ezt nem tudom kinyomtatni. Illetve... Tudnám, ha lenne olyan nyomtatom, de nem. Azért az. A 3-4 nyomtató, hogy fest, azt inkább hagyjuk. De hát először kinyomtatom, és utána, szóval nem itt fogunk kifesteni. Mert hogy ugye ebbe is lehet festeni. Itt is tudok színezni akár, de hát az a sokra nem megyek. Igen. De ott mit csalok? Ott hogy tudok csalni? Nem elég ez a két szín. Fekete meg a kék. Nem kell annyit használni. Eset nincsen ilyen benne, nem lesz ilyen benne. Ha lesz, akkor azt beglettelem. Ezt tuti. Nem ilyen. Glett ez mindenre. Sok mindenre.
Jól van. Jól van, jól van. Köszi, hogy benéztél. Szép napot, jó étvágyat. Köszi szépen. Köszi. Csak kicsit uncsi szerintem hosszú távon. Hát jó, hát igen, de timeless persze. A timeless-be 10 órát belesülkene. Ja. Hát igen. Ezzel egyetértek. És ez még csak 3 elem. Búha. Egy hegesebbre rakom. Minden. Ja, jó. Ma. Később. Szia Beti, köszönöm a követést. Egyszer majd halkabbra veszem ezt. Mert nekem barom.
you up in Pomo, Shibom, tell me I'm the only one that you know. Life could be a dream, sweetheart. Szépeti comb. Ez egy combocska. Ezt on. Ugye itt a kis képen látszik. Hát látszik, most pont az a része. Az alsó. Egy lehet, nem mert felső. Oh, köszi. Köszi. Helyzet. Reggel van, hét eleje, hétfő. Kell még egy év jó dalag az életben. Nem, többre. Csak az a képen van, ami, hát jó, pixeles, de nagyjából látom. Van több is, csak arról látom most én így jól. Hát majd akkor lesz érdekes, hogyha ki lesz nyomtatva. Igen. Én is váltogatom. Tehát... Nem most az elég. Erre a kis részre. Ó, pedig neten még egyébként vannak bőven ilyenek. Valaki néz egy ilyen timelapse-es videót tényleg. Mikor tényleg 10 órát pakolnak akár bele egy videóba. Nekem legalább lesz még egy... Inkább pár nap. Ez kb. Az első. Nagy rész igen. Ezek biztosan. Szóval ezeket, amiket csinálok, ezek fognak látszódni. Nem, te ezek a picik. Ezek is ki fognak emelkedni. Köszönöm a követésztón. Hogy ennyire részletes, szóval ezek a pici dombarulatok benne lesznek. Hát ott már azt lehet, hogy összemossa. De nagyjából meg lesznek. Ezek a nagyobbak, ezek biztos, hogy fognak látszani, csak azon mondjuk ezek a kis detailek, ezek nem. Azok szerintem nem. Ha lenne folyékony nyomtatom, akkor talán azon látszódna, de azon nem tudom. Felkelt egy babi. Yeah.
régen rajzoltam is, mondjuk úgy. Hát... Anya kezelésbe vette a dolgokat. Tervezni ilyen, hát legalább egy ilyen 20 plusz, a 20 centi plusz. De inkább szerintem majdnem, hogy a 30-at fogom majd. Főleg, hogyha így egyesével ki tudom nyomtatni, illetve majd úgy fogom felvagdosni szerintem, hogyha készen lesz. Attól függ, meg ugye akarok bele ledet rakni. És hát majd meglátom, hogy ugye modellben fogom elvinni majd a kábelezést. Nem tudom, hogy ez mekkorát igényel méretben. Csak itt előttem, hogy meg kéne csinálni. Igen, igen. Persze. Én nyomtatom ki, igen. Nyomtatom van, csak mondom, nem folyik, hogy... Folyékony, ez ugye sokkal szebben nyomtat annyi. Csak tényleg az olyan részletek is kijönnek, mondjuk egy fogat meg tudok neki csinálni, mert az problémamentesen akár ki tud nyomtatni. Egy folyékony nyomtatós. Köszönöm a hostot. Ez az új bétája, vagy alfája, vagy nem is tudom most minek hívják. Béta, alfa valamelyik, szóval... Megmondom, most kezdem el, hát akkor már tényleg mérne azzal, ami kijön így. Jó pár buktató nekem még van itt a programocskában. Aha, de arra én is. Jó, odébb van még. Készen van a modell végül is. A részletek a kérdések, hogy tényleg mennyire jönnek ki a részletek. Elég sok ki fog jönni. Az biztos. Véglegesen menni, meg hát odébb van. Ezt is már nem tudom hány napja csinál, úgymond hány napja, szóval nem tudom, ilyen 2-3 órával számolva, szerintem ez már a harmadik, talán negyedik? Itt írtam azt, harmadik. Sőt, szerintem az van negyedik is, csak ugye azt nem streamoltam. Az is jó egyébként, szóval. Sziasztok, köszönöm, hogy itt voltál. Az is jó, mert ezzel mégiscsak úgy alkotsz, de... Jó, én sokat modelleztem, makettoztam kiskoromban, szóval én nekem azért ez, mondjuk úgy, hogy viszonylag közeli. Csinálni.
De azért van vele macera, szóval oké, a nyomtató az egy dolog, hogy mennyibe veszel egyet. De elmegy az egy hát nem is tudom, egy jó sok idő elmegy azzal, hogy tényleg kitapasztalod a nyomtatót. Attól függ még, hogy a gyárba éppen hogy jött ki, vagy a gyárból hogy jött ki. A munkások, akik összerakták, milyen napjuk volt, mert az nagyon-nagyon-nagyon meg tudja keseríteni az életedet ebből a szempontból. Mert nekem két nyomtatón van. Az egyik az borzalom. És az pont ilyen volt, hogy jó lesz az úgy. Szóval az üveglap, hogy egy tök egyenes sík üveglapot kellene elképzelni, és az nem, az domború. Szóval nem az, hogy mit tudom én, hullámos vagy valami, az egy dolog. Domború. És a többi alkatrészről ne is beszéljek, hogy jártam vele. Még itt el szegény ilyen már helyre kéne pofozni. A másik viszont tök jó, szóval azon nem kellett sokat bingizgetni. Kábé beüzemeltem és elsőre tök jó. Szóval az a másik, hogy meg kell tanulnod a szeletelő programot. És abból is van kismillió fajta. De ha ezek megvannak, akkor nincsen vele gond. De egyébként egy élmény tud lenni. Én ezt a részét is szeretem. És végül is bármi ki tudsz nyomtatni. Azt nézzük. Azért az nem az dolog. Tényleg bármit. Csak a mérete határozza meg ugye. Mert van egy fix terület, ahova tud nyomtatni. De hát attól függ, hogy milyen nyomtatót vettem, mert vannak azért nagy terület. Nagyon sok olyan dolgot láttam már, hogy kinyomtattak emberek, hogy jó, persze összerakták darabokból, de szép nagy volt. Szép nagy volt. Például a Kokair volt a mostanában, nem is mostanában volt, ez mikor volt. Hát vagy tavaly előtt jött ki a Szárnyas Fejvadásznak az új része. Na, például abban az egyik jelenetnél, amikor megy be a fő, aki csinálja ezeket a robotokat, vagy csinálta, ahhoz megy be a nyomozó, azt hiszem, és ott voltak emberméretű, hát ilyen minták, vagy nem tudom, azt mind nyomtatták. Azt bizony mind nyomtatták. Ember nagyságúakat. Ami a legszebb, hogy azok magyarok voltak. Igen. Jó, mondjuk a Szárnyas Fejvadászban abban nagyon sok magyar volt. Szóval egyrészt itt készült részben a film. Részben. De igen. Igen. Közben az egy magyar cég nyerte meg azt a projektet. És mondjuk úgy, hogy maradatlanul alkottak, úgy. Csak tök jó. Én csak kicsi betolom. Hát én már sok minden nyomtattam. Vagy sokat. Hát jó, viszonylag. Nagyon sok minden nincs is befejezve, szóval kinyomtattam. Volt egy ork, amit ugye elkezdtem, amit... Hát ilyen full egyedi. Betöltöttem egy alaporkot, azt át pozícionáltam. Levágtam a kezét. Csináltam neki egy robotkezet, hát robot nem mozog, szóval nem úgy robotkéz, makett figurát. Én nem tud mozogni, de így alapötletben is, és így jó. Tényleg, hogy nagyon időigényes, de most például egy sportolónak meg a sport az élet.
Szóval... Jó, nekem ez nem munkám. Facebookon vannak. Mert már az Instát is meg kell csinálni, azt mondom, az Instán vannak képek. Jó. Facebookon vannak. Sőt, oda azt hiszem mindent feltoltam. Sőt, ott a, ez az ork, amiről beszéltem, az ott is van. Képbe, bár ez utolsó, az talán nem. Legalábbis az utolsó lépcső, ahol most vagyok. Na, haladjunk már. De végül is ott van. Ifjú, steampunkor. De csak mászom, fölvartam a gatyátra. Ja, nyugodtan. Kell, hogy mondjam, meglepő, hogy igen. Én néztem ugye az előző blendert, az a 2.7 pont, nem tudom, hogy van-e még utána pont. Az bonyolultnak tűnt, bonyolultabbnak tűnt. És ez a 2.8, ez ahhoz képest teljesen baráti. Legalábbis nekem. Én zébres, de hát próbáltam. Na, az jó, hát ez. De megtanulható. Az is. Ez szerintem annál egyszerűbb. Bár azért nekem még nagyon vannak hiányosságok a program terén, hogy úgy mondjam. Na de hát ma. Hát... Ha ezt én be tudom most fejezni még ma, akkor... Ezt kell, hogy mondjam, most jó lesz. Úgy van egy hátsó része. Én meg van egy belső része is. Igen, de nem baj, egyet megcsinálnak, és akkor ezt szépen át. Köszi. Hát én is kíváncsi leszek erre. Inkább a nyomtatásra, mert már mondom, hogy így, hogy ledeket is rakok bele.
Na arra leszek inkább kíváncsi. Nagyon, de nagyon, hogy azt hogy tudom ott megcsinálni. Mert ugye végül is kinyomtatom, és utána meg kijöntöm egy részét. Mi az már? Janta. Muszáj leszek, mert hát... Ha... Mikor kezdtem neki? Ugye az alapnak? Ugye... Összességében... És ugye ez a combrész... Ugye eddig ez van... Rajta van. A... Ugye hát a többit ezt simán csak lemodelleztem, hogy nagyjából, hogy meglegyen. Nagyjából belőttem. Ugye kapott, hát ezek már kaptak smoothot. Szerintem eddig így ilyen két hét. Ez így idáig minden. És akkor még van egy durva, hát egy parkalt ez. Még egy kest, ez bár ott meg elemekből lesz összerakva. Aztán, hogy a vége hol fog megállni, odébb van. Szerintem egy két hónap. Bárki tudja, aztán lehet, hogy egyre jobban beindul, és akkor egyre gyorsabban tudom csinálni. Legyen így. Legyen így. Meg sokszor a részleteket nagyon-nagyon előhozom, pedig tényleg annyira lehet, hogy nem kéne, mert lehet, hogy a nyomtató az úgy nem fogja preferálni ezt a részét. Hát aztán meg ki tudja, mert lehet, hogy igen. Akkor meg megérte megcsinálni. Nem. Őszintén megmondom, hogy nem. Nem, mert... Hát tényleg az van, hogy nem 24 centis például, hanem mondjuk 27 centis, vagy akár 30 centis, vagy akár 35, vagy akár 40 centis, szóval... Nincs értelme, mert a végén, ha azt mondom tényleg, hogy mégis inkább 40 centiset akarok, akkor még biztos, hogy ki fog jönni az összes részlet. Szóval azért a 40 centi az már azért egy... komoly méret. És ott meg tudja, hogy ki jön. Szóval... A nyomtatót ismerem, hogy tudom, hogy mit tud. Ilyen szempontból, hogy ő, hogyha azt mondom, hogy tényleg 40 centibet tényleg feldarabolgatom, mert ezt mindenképpen darabolni kell. Ez kisebb nyomtató. De így nem. Szóval... Egyrészt egy menne vele az anyag, ami jó, mondjuk nem egy olyan vészes, de... Mondjuk a kíváncsi én is lennék, azt én, de... A végén úgy érzem, hogy lelőném a poént, hogy milyen lesz. Hát nem tudom, valami ilyesmi érzést tudnék mondani erre. Kicsit ez van bennem, meg elkezdem nyomtatni, és akkor nem tudom kinyomtatni az összeset, szóval a többi részét. Kicsit zavaró lenne.
vagy kijön a nyomtatóból, és akkor látom, hogy ez tényleg rohadtja, és akkor hol a többi? attól függ, hogy miért veszel. Vannak ugye a szálas nyomtatók, ugye ezek a PLA-sok. Hát ott is attól függ, hogy most típus gyártó, stb. Ilyen. Nem. Azért annyira jó, kinek mi persze, de most nem is az. Annyira nem. Például ezek a szálas nyomtatók. Ugye ahol megy be, egy tekercsen van egy ilyen vékony kis műanyag, ugye megy be, megolvasz, és akkor úgy nyomtatja. Mint mondjuk egy ilyen ragasztópisztolytök ugyanúgy működik, azt kell elképzelni, persze. Azért mégiscsak ott van egy komoly mechanika, de nagyjából ez. Az a, mondjuk úgy, hogy a belépő az, most az újakról beszélek, akár lehet 40-től 300. Kb. De nem éri meg akár a 300 000 forintos gép sem, mert nem éri meg. Szerintem. Én a gépemet, a másikat, nekem van egy e-tech gépem, meg van egy Creative, vagy nem tudom, hogy mondják éppen most a japánok. A e-tech volt 60, a másik volt 100. Plusz talán. Még a 120 az nagy, az szerintem bőven elég. Szóval, és ráadásul kaptam egy nagy nyomtató területű nyomtatót. Megmondtam. És ez bőven elég. Nyomtattunk már cosplayre elemeket. Hát figurát, azt mondjuk nem egyben nyomtatom soha, mert egyben nem szeretem, inkább darabokban. De jó, ez jó hangzik, de ha valaki mondjuk teszem, az komolyabban akarja ezt, akkor bele kell fetszölni idővel egy folyékony nyomtatóba. Ahogy nem szálasz, nem ez a PLA-s megoldás van, hanem hát végül is egy műgyantás. Ugye a fénynek a bizonyos frekvenciájára az. Na, az a nyomtató az 300-tól indul jó esetben. És akkor egy nagyon-nagyon kicsi nyomtató felületet kap. Szóval tényleg ez a 12x6 centi, és akkor nem is tudom, 10 centi magas. Igen, volt egy kot. Volt egy kis kot. Úgyhogy, és az tényleg azért, az már 300, szóval az már komolyabb. Tehát egyébként szerintem megéri, hogyha az ember tényleg ilyennel foglalkozik, akkor megéri. És még mindig ott van a lehetőség, minden tök egyedi. Teljességgel teljesen tök egyedi. Még mondjuk a boltba vagy valahol megveszel egy figurát akár, fix pozíció, és ezt onnan számolom ki ugye a gyárból. Nem egyedi. Ez kb. Mindenkinek meg lehet. Jó, hát igen. Igen, az még egy plusz dolog. Hogy milyen a minősége. Az igen. Azzal egyet értek. Nem makett szintű, hanem az csak egy játékfigura. Amíg gyűjtő, bár mostanában azért a gyűjtői darabokat, amiket mondjuk játékokhoz adnak, azok viszonylag mondjuk az, hogy szó
jó minőségűek, szépen meg van csinálva. De... annak meg van ára, szóval... Jó, ennek a részének is azért megvan az ára, szóval azért, ha valaki egy ilyen egyedi figurát akar csináltatni, azért az sem 2 forint. De... akkor is egyedi. Pontosan. Ennyi. Így kell. Így kell. Én egyébként azt is szívesen kipróbálnám. Mert végül is az meg ez, ez a kettő kb. Ugyanaz. Csak így digitálisan megy, ott meg... fizikálisan. A kémia útján. Hát kémia. Jó, de nem dobálni fogod meg, nem játszani fogsz vele szerintem. Mondjuk az biztos, hogy szerintem időtállabb, mint mondjuk egy 3D nyomat. Bár hát szaszó. Mert azért a 3D anyag is, hogyha a környezetbarátabb változatot választod, ezt a PLA-t, az... ugye ilyen biológiai anyagból, növényből van, vagy mi az? És havazik. Nézd már, szakad. Itt a hó minden. Szóval ugye a PLA az a cukornádból van, azt hiszem, ugye az így biológiai, de hamarabb lebomlik. Jó, nem magától, de mondjuk teszem azt a napfényt, nem szereti jobban. Mint mondjuk a minden műanyagot abból csinálnak, ugye az az ABS. Azt meg a, hát az ilyen kőolaj származékból csinálják. Jó, ha ki van nyomtatva végül is, nem veszélyes, mint, többi, mint a többi műanyag, de... mik az időtálló? Szóval az, az jobban bírja. Szóval te játékra szerintem így nagyon nem alkalmasak. Hát az ABS mondjuk talán igen, mert az keményebb anyag sokkal, mondjuk nehezebb is nyomtatni, az tény. De szerintem, de ez csak szerintem, ez annyira nem játékra való. Lehet egy játékot mondjuk egy autónak egy alkatrészt nyomtatni, mert mondjuk eltört, és mondjuk azért nem gyártanak hozzá ilyen, nem RC modellről beszélek, az RC modell az teljesen más kategória, de mondjuk, nem tudom én, a gyereknek valami eltörik a távirányítós autóba, arra mondjuk tök jó persze, de ugye az se nagy üzemben nyomtatja az ember, hát miért? Erre oké, de úgy konkrétan játékra szerintem, nem tudom, mondjuk, én úgy vagyok vele, hogy nem. Nem erre való ez. Reggel esett az eső, és amikor vittem a gyereket szóldával, mondtam még, hogy hát, milyen takony időt. Miért nem inkább a hó esik? Megkaptam.
Jó van, köszönöm, hogy itt voltál. Szép napot, szia-szia! Na, mit szólsz hozzá? Nem, ez itt az. Tessék? Az csípő horpasz, hogy ne. Nem így van? Egyed így van? Jaj, cicám, ne támadjál be most. Ne támadd el. Erre nem tudok mit mondani, sajnos. Jó, nekem azért viszonylag, hát nem a legkomolyabb, de mondjuk az, hogy kicsit a izmosabb fajtából van. Direkt mondjuk így választottam. De szerintem azért meg lehet próbálni. Ingyen van, szóval próbáld szerintem bőven meg. Blender az ingyenes. Blender. Igen, sokan meglepődnek, hogy a Blenderben már ilyen is van. Igen. Ja, én nem annyira ismeretem előtte, szóval nem használtam volna végképp. Ez az első, hogy én találkozok így a Blenderrel. Igen, mert ez az új. Nem tudom, hogy most melyiket ismered, tehát gondolom az előzőlöttieket, mert ez nincs egy fél éves sem ez a verzió. Úgyhogy gondolom abban nem volt még így. Melyiket te használtad. Meglátjuk. Hát, ja. Kb. Pillanat, telefon.
Igen. Szia Pertó, Mizó is. Persze, hát ez a terv. Nekem legalábbis ez a tervem. Előtte még meg kéne csinálni a nyomtatócskát. Most egy kicsit még dögrovásom van. Ja, most néztem, bocsi. Technoob. Ja, nem, néztem, hogy piros, nem fel se tűnt a név. Warhammer figurám, nyomtatva nincs. Már igen, az van. Hát nem, csak olyan Warhammer figurám van, ami ugye rendes ez a bolt. Hát nem is a bolt, hanem az a társasnak, vagy mi ennek a szerepjátéknak ugye a tartozéka. Ah, mondom pár darab. De azok csak ilyenek, szóval én komolyabb, nagyobb nincsen. Nincsen. Hát igen. Mondjuk a Warhammer egyébként tetszik a világa, de mondjuk az, hogy ilyen szinten már nem az én stílusom, vagy most tudom, hogy mondjam. Szeretem, mert tetszik a 40 000 is, meg a sima is. De azt kell mondjam, hogy azért... Igen, szóval, hogyha meg van akkora készleted, akkor meg már igen illik vele játszani. Én szeretem a társasokat nagyon, de nem is az, hogy nem fogott meg ez a része, hanem nem volt rá lehetőség. Szóval most lehetne talán, de most én nem kezdek én ezzel foglalkozni így. Mondjuk külön egyedi figurákat lehetne gyártani, az nagyon menő lenne, hogy érted, így felrakod a sajátodat. Az úgy eléggé menti. És ennek még van egy másik része is tényleg. Kicsit gyorsítani kell a dolgokon. Igen, szóval nagyon drágák. Legalábbis régen drágák voltak, ugye amikor úgy teszem, azt játszhattam volna mondjuk vele. Akkor eléggé drágák voltak. Mondjuk az, hogy inkább nem erre költöttem. Inkább más volt. Ha meg már nem, szóval nem. Tényleg az embernek nem sok ideje van, azt a kis időt is mondjuk teszem, azt inkább másra használná ki. Én legalábbis úgy vagyok vele. Például erre. Ez már egy lesz. Hát jó, hát igen, akkor most is azok.
Hát jó, csak most már ez, mert úgy van vele, gondolom, legalábbis aki játszik, hogy aki idősebb, és úgy értem, aki idősebb. Társaság, szóval most nem a játék, mert régebben mondjuk teszem azt, még a játék élmény volt a fontos, most is végül is az is. Az is biztos, de most már ugye az ember úgy van vele, hogy inkább társaság. Legalábbis én így gondolom, inkább a társaság miatt játszok, mint mondjuk az, hogy én nyerjek, mert van egy olyan horda seregem, vagy bármilyen ilyen fajta. Inkább egy-két sörike, meg ilyenek, aztán... Igen, de ez már a gyűjtői darab, és egyéb, hát... Mondom, ez úgy... Nem az én világom. Én figurákat gyűjtsek, inkább megcsinálom őket. Inkább így vagyok ezzel. Ivy. Bejelzett a pocim, lassan enni kéne valamit. És egy... A kis pizzát, azt tudod mikor, hagyjad már a csak kis pizzádat. Ugye? És mondom, ez még csak egy com. Ja, ugye az? Ja. Hát... Igen. Én az orkomat már, az hány hónapja? Jó, oké, én most nem csináltam már, nem nyújtam hozzá egy hónapja kb. A kettő. De azt még nyáron kezdtem el. Szóval... Sajnos igen, mind ilyen időigényesek. De ha azt nézzük ugye, akkor meg élvezi az ember, szereti. Ez a lényeg.
Nem is ezt csináltam most. Jaj, a vége fele már azt sem tudom, hogy melyik ami. Úgyhogy sajnos tényleg ez is nagyon sok idő. De elmondhatom, hogy én csináltam. Vagy ha csak nem, egy olyan pozíciót találok majd neki, ami... Mondjuk azt, hogy teljesen egyedi. Ezt jól lett volna befejezni, ez a gond nincsen a több videm. Na jó, még 7 perc, úgy kerek. Így van. Úgy kerek, ha én nyerek.
Na, még így belefér. Ha bele, talán-e. Azért be kell valljam ennyi idő után, azért kicsit már fáj a kezem. Nem vagyok én ezt hozzászokva. Hát de hogy nem. De azért tényleg nem. Megdolgoztatja a kezet. Hát ezt a párat már megcsinálom, hát nem hagyom itt így. Azok már majdnem, hogy jól is állnak. Ez az oldal legyen már meg így. Mano. Kükügy. Levágod a kopcidat, hello. Az asztal nem a barátod. Thank you.
Nem fog tudni átmenni. Szóval minden meg álljába felvívom. Igen. Na! Hello! Mi van te? Mindjárt végzek, azt megforgatlak, jó? Méretlen dolgozok, ugye? Miért nem lehet feljebb hozni? No. Hát meg az egyik oldal. Oh. Jó. Nem semmi, de ennek még van ugye egy hátsó része is, majd ennek itt tovább kéne jönni egész idáig le, és akkor még igen ott a túloldal is. De nem rossz. Összességében nem csúnya. Tudnám még csinálni, csak sajna menni kell. Jó, akkor ennyi lett volna mára. És folytatása következik, nem holnap. Mit? Igen, nem holnap, hanem majd szerdán. Délelőtt délután azt majd el tudom megmondani. Itt szerdán folyt köv. Esetleg, hogyha tudok vele haladni, de éppen nem streamelném, szerintem azt úgyis majd akkor megpróbálom ilyen timelapse-es videóba megcsinálni. Hát, ha fel tudom venni, persze, ha nem, akkor nem. Nem rossz, nem rossz. Nem lesz ez rossz, szerintem. Azt kell, hogy mondjam. No! A zene is vége. Lecsengett. Úgyhogy köszönöm mindenkinek, aki itt volt. Ha tetszik, akkor gyertek vissza nyugodtan. Nem tudom, hogy tényleg kinek mi a véleménye erről, hogy így ezt végig lehet nézni. Erre mondjuk én kíváncsi lennék. Hogy tényleg... Nem, ezt itt nem lehet megírni. Nem lehet megírni. Szerintem azzal, hogyha valaki visszanézi tovább. Hát azt látom, de hogy? Jó. Te vége fuss el vére. Sziasztok.